Hello, hello, sziasztok, szia Gézus, Gizi inkább, ugye? Gizi, szia. Gizi, aha. Bocsi, annyira örülök, hogy megint beszélgetünk, és annyira örülök, hogy azt terveztük, hogy a bársról beszélgetünk, és aztán utána kiderült, hogy nem, a munkában az energiakövetésről, vagy a munkában a nézőpontok fontosságáról beszélgetünk. Hát ez az, amivel én is foglalkozom, úgyhogy hogy lehet ez még ennél is jobb? A tudatos munka kapcsán, a tudatos munka csatornáján még szép, hogy ez ide kívánkozik, és hogy nagyon, azt mondtad most az előbb, hogy ez most nagyon friss dolog, friss megélés, úgyhogy így első kézből kaphatjuk meg. Köszönöm szépen. Szerintem át is adom neked, hogy mit tapasztalsz mostanában. Mm. Igen, nagyon sokaktól hallom azt, hogy külön választják a tudatosságot, meg a magánéletben megélt dolgokat, meg a munkahelyet. Tehát, hogyha elmegyünk egy tanfolyamra mondjuk, vagy foglalkozunk így a saját fejlődésünkkel, azt, azt tesszük valahol az életünk egy pontján, vagy részén, a munkahelyre meg visszamegyünk, és akkor megy a mókuskerék folyamatosan. És az Access-t azért szeretem nagyon, mert oda is ilyen nagyon finoman bele lehet csöpögtetni azt, hogy egyébként, ha kérdezünk, ha úgy megyünk be a munkahelyre, hogy és egyébként ma mi az, amit megtapasztalhatok, hogy ma akkor már rögtön tér nyílik. És már rögtön az van, hogy nem a nézőpontunk teremti a valóságot, hogy így az a nézőpontunk, hogy ez így fog alakulni, ezzel a kollégával már megint vitatkozni fogok, már mindig vitatkozok, hogy ez a főnök már megint ezt fogja adni, már mindig ezt fogja, hogy a... És ahhoz Mhm. képest meg tényleg, hogyha bemegy úgy az ember, hogy lehet, hogy eddig ezzel a kollégával nem jöttem ki jól, és ma mi lehetséges. Túl azon, hogy elvárom, hogy cuki-muki édi-bédi legyen, vagy nem tudom, hanem mi van, hogyha most merek máshogy megnyilvánulni csak ettől a kérdéstől, és merek kiállni magamért előtte adott esetben. De a feladatok is sokkal könnyebben mennek nekem, mióta így beleültettem a kérdéseket a munkába, hogy vannak azok a feladatok, amik így kéne csinálni, ott a határidő, nagyon nem akarom csinálni, ebben nem vagyok jó, ezt én úgyse fogom tudni jól, és úristen mi lesz, de akkor meg megbüntetnek, meg kirúgnak, meg így, Mhm. ott Mhm. vagyok. És akkor így észreveszi az ember, hogy stop, ez nehéz, oké. És hogyha ott használom ezt az eszközt, hogy oké, falakat le, és hogyha nem döntöm el, hogy mi történhet, ha nem akarom jól csinálni, hogyha nem az van, hogy nekem kell ezt az egész nehézséget cipelni, akkor most mi lehetséges? És most mi az a könnyedség? Vagy tök mindegy, egy tök egyszerű kérdés is, hogy hú, ez nehéz, mi az, amit kérdezhetek itt? Aha. És hogy így mi az, ami jöhet? És nyilván vannak napok, amikor tök nehéz az egész, tök nem könnyű ki tőle, és azt is nagyon szeretem az Access kapcsán, hogy ne add fel. Ez lehet, hogy nem jól mondom, never give up, never give in, never quit. De jó. Tehát, hogy így, Bocsánat, oké, soha ne hagyd, soha ne add fel, soha ne hagyd abba, soha ne lépj ki. Igen. igen, így van. Mert oké, ott volt ma a nehézség, oké, nem könnyült ki, és Mhm. akkor másnap újra kezdjük, hogy akkor ott mi az, ami lehetséges. És ami a mostani megtapasztalásom fantasztikus, hogy egy tanfolyamon vettem részt, ami nagyon nagy teret nyitott. Ez egy egynapos tanfolyam volt, és nézőpontokkal foglalkoztunk, hogy milyen nézőpontjaink vannak. Nem is volt képbe a munkám egyáltalán. Mhm. Ö, De valahogy érdekes tényleg, hogy mennyire az energia működik. Mennyire nem az ego irányít, és mennyire nem az van, hogy kitalálmányozni kell azt, amit csinálni szeretnénk, vagy amit szeretnénk, hogy történjen, mert a tanfolyam után elmentem a munkahelyemre, és volt egy nagyon kemény megbeszélés, mérnökként dolgozom, és egy elég komoly anyagot kellett összeállítani egy új projektre, ahol nagy vezetők, külföldi vezetők, tehát hogy azért ott volt tétje annak, hogy na akkor itt most mit mondunk, Mhm. és a megbeszélés délután lett volna hétfőn, és délután még nem álltak össze a számok.
És ott ilyenkor nyilván mit csinál az ember, hogy úristen, és akkor mit fogok eladni, és akkor, hogy igen. Ahhoz képest tanfolyam teréből működve, egyszerűen így jó, tehát hogy az a full kiegyensúlyozott, az a teljes nyugalom, hogy így jó, ezek a számok akkor valóban nem jók, akkor ki az, aki kolléganő, légy szíves, akkor nézd át, rendben, akkor én módosítom a prezentációt, tehát hogy minden kvázi ugyanúgy történt, csak ez a, úristen, és akkor mi lesz, és akkor ez maradt el. Csak Ez, ez. hogy így, Ami az egészet megbonyolítja, ami ilyen, ami a szorongást, amitől előveszik az emberek a gyógyszereket, és a különböző homeopátiás, vagy nem homeopátiás, de bármilyen gyógyszereket. Aha, aha, oké. Okay. vagy az alkoholt, vagy egyebeket, Oh, mert van wow. nekem is kollégám, aki azt mondja, hogy igen, hogy ezt nem lehet elviselni, ezt nem lehet kibírni, ez így Wow. képtelenség, és akkor nyilván nyúlnak az ilyen-olyan szerekhez, ami tök érthető, mert nyilván csökkenteni akarja ezeket, és mi is nyúlunk eszközökhöz, csak mi a bárzhoz, meg a kérdésekhez, meg a tanfolyamokhoz, meg a könyvekhez, meg a millió dologhoz, amit ad nekünk a tudatosság. Aha. És mi Ja. lett a sztori végül? Vagy az majd délután? Vagy... Nem, ez igen, múlt héten volt, egyébként teljes könnyedség volt. Tehát, hogy elmondtam, ráadásul egy nagyon feszélyezett helyzet lett volna, mert nem egyeztek a számok, és hogy ott vitára készültünk mindannyian, hogy itt akkor biztos egymásnak feszülnek a vezetők, és ott nem tudom, háború lesz, Oh, és ahhoz wow. képest meg teljesen lecsengett. Elmondtuk a számokat, ők azt mondták, rendben, egyetértünk, végtelenül kedvesen mondták, hogy mi ezt a pár számot nem így látjuk, mi megnéztük, valóban nem így van, igazatok van, és úgy ment le a megbeszélés, hogy Bocsi, Gizi, van ott neked szövetségesed, akivel ezt elintézted? Aki használja a, ugyanígy az eszközöket, vagy bármi? Na most képzeld el, hogy ez így egy csomószor panaszkodunk arról a munkahelyi szituációban, ugye én HR-esként csomó ilyen lecsapódik nálunk, hogy, hogy mert a többiek. És akkor közben csak a saját hozzáállásod, így mondjuk hétköznapian hozzáállásod megváltozik, és a nézőpontjaidon egy kicsit így elmerengsz, és így megadod a lehetőséget, hogy megváltozzon, és az egész minden légkör így, mintha átcsoportosulna. Mert hogy ezek a nézőpontok feszülnek igazából egymásnak. Mert ugye elsőre azt mondanánk, hogy oké, akkor ha más lesz a nézőpontom, akkor én máshogy fogom látni. Ez is egy vonal. És abszolút oké, tehát hogy nem várjuk el, hogy a másik változzon. De az a legnagyobb meglepetés, amikor azt gondoljuk, hogy a nézőpontunk megváltozott, és olyan módon változik minden körülötte, tehát ez már tényleg, mint a fizika lenne. Csak nem az a fizika, amit feltétlenül általánosban tanultunk, én még tehát nekem nem kellett főiskolán vagy egyetemen, szóval, hanem, hogy minden energia, és úgy módosul körülötted minden, ahogy, ahogy te energetikailag változtatsz magadon, és a tudatos munkának is pont ez a lényege, hogy ez így tök jó ez a példa, nagyon szépen köszönöm, mert egyáltalán nem beszéltünk össze, és hogy pont így állt, tehát így, nem tudtuk, mikor lesz a beszélgetés, de hogy pont most, tehát ezek a pont most, pont minden pont úgy áll össze, és amikor nem, mert azért ezzel nem azt állítjuk, hogy ez mindig így van, te is behoztad, hogy nem. De akkor is ott van, hogy más a megélés. Egyrészt, hogy nem az van, hogy ez valami végletes és örökké tartó dolog, és sose fog megváltozni, amit gyakran hajlandóak vagyunk mondani, hogy ez már csak így marad, nálunk már csak így van, mi így szoktuk csinálni, Igen. és akkor jönnek ezek az erőltetett, mondjuk HR-es kezdeményezések, amik az osztályoknak, társosztályoknak tökre erőltetettek, hogy változtassunk meg, és akkor legyen ez most máshogyan. De amikor el van döntve, hogy nálunk ez így működik, Igen. és ez nem változik meg a háttérben, tehát a nézőpontok energetikája, stb. Szintén, akkor hát, akkor érdekes, mert van ez az opció, és mi más is lehetséges még, hogy mindenki eljátszik valami szerepet, hogy elégedett legyen a HR, hogy elégedett legyen a főnök, hogy elégedett legyen a nem tudom micsoda, és hol csapódik le, én is gyártó cégnél szocializálódtam a termelésre,
Tehát, hogy ilyen, Igen. és akkor az miért jó, Mhm. mikor pont abból származik minden siker, hogy mit hozunk ott létre. Igen, pontosan. Annyira köszi, imádom ezt, imádom. Szóval, hogy igen, Még egy dolgot, ha megengedsz, behozok, persze, mert persze. nekem az segített most nagyon pont ezen a tanfolyamon, egy olyan képet kaptam, amivel valahogy jobban sikerült megértenem azt, hogy mi az, amikor kíváncsi vagy arra, hogy mi történhet, vagy így nyitottan tudsz, mert hogy mi az, ami lehetséges nekem. Ugye ezt így sokszor kérdezzük, viszont nagyon sokszor bekapcsol az agy, hogy esetleg ez, meg ez, meg ez. És hogy így ezeket hogyan lehet egy picit máshogy nézni, Uh-huh. hogy tényleg mi más lehetséges. Van Békési Vera mondta egyébként, nagyon jó az a kép, hogy van egy UFO, akit ledobnak a földre, illetve van több is, az egyik a sivatagba esik, a másik az őserdőbe, de hogy az, amelyik a sivatagban van, és tőle megkérdezik azt, hogy és egyébként milyen a föld bolygó, hát rendkívül száraz, semmi nincs itt, csak mű. És hogy ha én ebben a sivatagban vagyok, és csak ezt látom magam körül, mert a kollégáim, mert a családom, mert a lehetőségeim, meg a pénzem, meg a minden, ez csak ez van, hát hogy lehetne más? És a Vera mondta azt, hogy attól még, hogy nem látok semmi más, csak a sivatagot, attól még a lehetőségét megadom, hogy lehet, hogy én csak ezt látom most, de mi van, hogyha ott van egyébként az őserdő, ott van a tenger, ott van és akkor innen kérdezem, hogy bár nem látok mást, de mi az, ami még más lehetséges. Köszi. Úgyhogy nekem ez a kép, ez rengeteget segít, hogy oké, hogy nem lát tudatosan, de egyébként energetikailag meg ott a lehetőség. Igen, igen. Igen, nagyon köszi, mert Belával is beszéltünk arról, hogy jön és beszélget velem, úgyhogy már alig várom, mert hogy egy csomó eszköztár teoretikusnak tűnik. Uh-huh. Uh-huh. És meg mondják, hogy spirituális, meg mit tudom én ilyenek, és ahhoz nagyon sok olyan gondolatkör társul, ami miatt vagy engedjük közel magunkhoz, vagy nem. Vagy Uh-huh. közel engedjük, vagy nem. De hogy ez gyakorlatias. Ez Uh-huh. elképesztően gyakorlatias, és a facilitátorok is mind gyakorlatias példákon keresztül mutatják meg akár a saját tapasztalásaikon keresztül, hogy mi hogyan történik. És azért, amikor bemegyek egy megbeszélésre, és annak tétje van, ahogy mondtad. Ezt mindenki érzékeli, aki akár vállalkozó, akár alkalmazott, teljesen mindegy, de amikor tétje van, és én úgy tudok ott lenni, hogy oké, ha ez nem a sivatagom, most így mondom, ha ez nem a sivatagom, akkor mi más is lehetséges, és mindenhol, ahol egyébként feltételezzük, hogy a sivatag rossz, az őserdő meg jó, az is nagyon érdekes, azok is Uh-huh. érdekes nézőpontok, mert vannak szituációk, amikor a sivatag nagyobb hozzájárulás valamihez, valami olyan nagyobb dologhoz, akár az egyén életében, akár a szervezetében, hogy valami változás készül, ami ki kell, Uh-huh. hogy bukjon. Csak hogy ezeket, mm, tehát, hogy nem tudjuk a betáplált kognitív információkból olyan hatékonysággal használni, most így mondom, mint ahogy az energiakövetéssel lehetséges ez. Ahogy Uh-huh. azt mondtad, hogy tér nyílt meg, ez ismerős azok számára, akik elkezdték már az energiaérzékelési képességüket újra megtapasztalni, mert egyébként mondjuk, hogy ezzel érkezünk ide, ebbe a világba, csak aztán más hatások miatt itt-ott feladjuk, máshol meg nem, vagy nem úgy hívjuk, tehát egy csomóan csinálják ezt úgy, hogy nem így Uh-huh. hívják. Hívják például, én úgy látom, intuíciónak, Így van, így van. Uh-huh. ami már kimutatott tény, hogy versenyelőny, hogyha egy vállalat vezetése vagy vezetője intuitívan is Uh-huh. hajlandó a dolgokkal menni, és hogy nem, pont, hogy versenyelőny, nem, hogy tönkreteszi a céget. De tényleg mi van, ha minden energia, és energiában kb. Ilyen újfajta fizika óra, hogy így át tudom rendezni. Egy valami nagyon, ami az agyunknak feltétlenül nem annyira, vagy lehetséges, hogy nem annyira tetszik az elején, amíg nincsenek tapasztalataink, hogy nem az fog megjelenni, amit kigondoltam, pontosan úgy. Uh-huh. Nagy valószínűséggel nem az. Igen.
ehhez is van egy példám egyébként, ami Oké. most így felugrott. Nekem volt egy olyan időszakom, amikor így játszottam azzal, hogy kincseket szeretnék, és milyen jó lenne, ha kincset találnék a földben, és hogy így néha, amikor így ások itthon a kertben, akkor így fölbukon, ja, mi, és akkor így kérdezek, és ugye én, hát akkor, hát ha tudatos vagyok, és bármit bevonzok, és megy így az Aha, okoskodásom, aha. és volt egyszer egy olyan szituáció, ami így tényleg megmutatta ezt, hogy nem azt kapom majd, vagy nem úgy jelenik meg, ahogy én ezt elgondoltam, vagy kigondoltam, és gazoltam, hosszú nagy gazok voltak, és húzkodtam ki, és egy pici cica jött oda, és a picit a kis mancsával, amikor húztam ki, imádom a macskákat egyébként, megörülök értük, de nincs a macskám sajnos, de hogy így, és akkor így rátettem, mert valami kóborcica, tehát hogy nem fogalmam nem volt, hogy honnan jött. És én, hát hogy így is megjelenhet, hogy kincset találtam, és ott játszott velem. És persze nyilván nem egy aranygyűrű, vagy egy gyémánt, de hogy így is megjelent. És olyan hálás voltam neki, hogy igen. És mi más Köszönöm. lehetséges még? Köszönöm, hogy behoztad ezt az örömöt. Mert igazából valahol, ha elég mélyre ásunk, akkor ott van mindennek az alapja. Tehát ez ugyanúgy ott van ez az öröm, energia számomra, a sikeres megbeszélések közben, végén, az Mhm. együttműködés öröme, Mhm. az, hogy a tudásomat megoszthatom, hogy felhasználhatom, és abból valami olyanhoz járulok hozzá vele, ami egy büszkeség, na így is lehet mondani, de hogy ez Mhm. az öröm, Igen, hogy ez igen, ilyen, ó, wow, így van, hogy lehetnék ennél is jobb, és hogy ehhez ennyi, hogy megengedjem, hogy valami mást is képes vagyok észrevenni, mint amit ki tudok gondolni. így van. Hát nagyon köszönöm. Én is nagyon iszonyat élvezem. Nagyon jók ezek a beszélgetések. Nagyon jó, hogy behozod ezeket. Köszönöm. Jaj, én is neked nagyon-nagyon hálás vagyok, és nagyon szívesen, hát pont ez a célom, hogy minél többen tudjunk róla, hogy ez lehetséges. És ha nem is lesz mindig chill, de úgy a Mhm. nagy összeg, az igenis az, hogy oké, Mhm. érdemes csinálni, Igen. érdemes elengedni, belemenni, kinek mi, majd az ki fog derülni. Köszönöm szépen, Gizi. Én Köszönöm. is nagyon köszönöm. Hogy lennék ennél is jobb. Legyen csodaszép napod. Szia. Köszi viszont. Sziasztok.